Üdvözlök mindenkit! Én Lacó vagyok, és most feladatom az új műsorom. Üdvözöljük Önöket az Lacó műsorában! Egy hívására ér elkalauzoljuk Önöket az asztronómia csodálatos világába! Jó napot kívánok, Johann Heisenberg vagyok, és pillanatos kihangosítom. Jó napot! Azt szeretném tudni, hogy belevágjak-e a mezőgazdasági vállalkozásba. Hát, mindjárt meglátjuk. Ahogy látom, nagyon jó idő lesz nyáron, viszont ennek következtében nagy lesz a szárazság. Ajjaj. Hamar bekövetkezik az ősz, viszont nagyon szép terméseket is látok. Akkor hamar kell szigetelni. Szerintem bátran belevághat a mezőgazdasági vállalkozásába. Köszönöm segítségét. Nincs mit. Viszontlátásra. Viszont. Jó napot kívánok, Mária asszony vagyok. Várjon egy percet és kihangosítom. Jó napot kívánok, Mágia asszony! Abban szeretném a segítséget kérni, hogy tisztítsa ki a csakráimat. Hát ahhoz előbb egy áramoltatás szükséges. Be kell alapítanunk, hogy mi a gondja. Ez a kockáim hívom segítségül. A kockák távol állnak egymástól. Ez azt jelenti, hogy ön messze van otthonától. Igen, Mágia asszony, külföldön vagyok. Tehát ön franciai, ugye? Igen, eltaláltam, Mágia asszony. Igen, hát találnia kell egy segítőtársa. De várjon, előbb kitisztítom a csakráit. Jó, ennyit tudtam önön segíteni. Köszönöm, hogy felhívott. Köszönöm, Mágia asszony. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Jó napot kívánok, én Mágia asszony vagyok. Miben tudok önnek segíteni? Ki van hangosítom? Jó napot kívánok! Egy gömbjóslát szeretnék kérni a jövőmről. Már is intézem. Önnek van egy cége, ha minden igaz, ugye? Igen. A cége hamarosan az érre tör. Ez jó hír. Majd de várjon! Sötétséget látok. Vállalkozása csődbe megy. A csúcson majd a pokolban végzek. Ezt nem is hallgatom tovább! Ez volt a mai asztronómia. Holnap, ugyanekkor, ugyanígy. Várjuk Önöket!